Meggyűrűztek. Bödöcs Tibor műsora. Első rész. Szerkesztő műsorvezető Sinkó Péter. Kedves hallgatók, kedves jelenlevők, kedves búcsú Szent Lászlóiak! Talán kissé fellengzősnek hangzik a mai idézőjelben mondva kortárs humor legnagyobb ünnepére jöttünk össze, amikor a karinti gyűrűt átadjuk Bödöcs Tibornak. Ezt a jelzőt, hogy kortárs, csak a mai magas irodalomra szoktuk használni. Általában a megtiszteltetéstől félájult riporter kislányok szokták ezzel illetni azokat az írókat, akiknek legalább 4 könyvük már egy évnél is tovább ott maradt eladhatatlanul a könyvesboltok polcain. Egy ilyen tévéműsorban egyébként néhány hete szó is esett a karinti gyűrűről, és a moderátor azt találta mondani, hogy milyen érdekes, hogy a karinti gyűrűt még nem kapta meg Karinti Frigyes. Ez tényleg érdekes kitételnek tűnik, tovább gondolásra érdemes, hiszen a Kossuth-díjat sem kapta meg Kossuth Lajos, Bezzeg Pióker Ignác újpesti Marós, aki 1951-ben Kossuth-díjat kapott, mint stahanovista, mert elsőként teljesítette 200%-ra a tervet. Karinti ügyben egyébként igyekezte helyrehozni a hibáját a rádió, és 1987-ben azért megkapta Karinti Ferenc író is a karinti gyűrűt. És akkor néhány szót engedjetek meg, hogy szóljak magáról a díjról. 1975-ben alapította a rádió elnöksége, és a kiírásban az szerepel, hogy a rádió kabaréban nyújtott éves munkájáért adja át a rádió elnöke. Tehát éves munka, búcsúzunk tőled, Bödöcs Tibor. Az említett Karinti Ferencen kívül még olvasható az illusztris névsorban Hofi Géza, Moldova György, Tabi László, Marton Frigyes és szerkesztőtársai Szilágyi Kaposi Farkasházi, a színészek előadók közül Markos Nádas, Bonc Géza, Bandó, Déri János, Kern, Gálvölgyi, Koltai Róbert, Fábri Sándor, és nem utolsó sorban Sándor György. És persze az előadókhoz az utóbbi időkben csatlakoztak az úgynevezett stand-uposok is, Litkai Gergely, Kovács András, Péter, Kőhalmi Zoltán, és hát most Bödöcs Tibor. A rádió hallgatóknak mondom, hogy a rádió márvány termében most itt ül egész búcsú Szent László. Kora hajnalban indultak buszokkal, hogy a falu nagy szülöttjének, a kortárs magyar humor legkiválóbbjának kitüntetésén jelen lehessenek. Nénik jöttek tepsikkel, bácsik demizsonokkal. Közülük sokakat ismerhet már a hallgató, hiszen Tibor a számaiban többnyire róluk beszél. A következőben az ünnepeltnek is, a jelenlevőknek is, és persze elsősorban a rádióhallgatók kedvéért meglepetésként készítettünk néhány rövid montást, hogy kikről is van szó. Hallgassuk meg először. Búcsú Szent Lászlón, onnét érkeztem, mert az ember ne felejtse el, honnét jött. Bár nem az a lényeg, honnét jött, hanem hogy mit iszol. Azt szokták mondani. Szent Lászlón, úgy kezdődik a nap, megisznak egy deci pálinkát. Mondom, egy deci pálinkát már reggel, miért? Olyan savam volt megkötni, egy deci pálinkát, az itt elég. Utána megisznak 4 liter bort. Mondom, miért? Hát semmi savam nem volt már. Senki nem indi jön egyébként a kocsmába, mindig van ilyen fedőtevékenység, hogy miért jönnek le, csak azért jöttem le, akartam beszélni, a Jóskával mondta, hogy le lesz délután. Azért jöttem le délelőtt, nehogy elkerüljük egymást, már mondta, hogy lejövök. És Bandi bácsi egy műszaki érdeklődésű ember, jelenleg 18 Szokor rádióval hallgat minket. Fázisceruzában végződik a keze, amper folyik az erejében, és azt mondta, hogy nem az a kérdés, vannak-e földön kívüliek meg csészealjak, van-e hozzá kapcsolási rajz? Erről belenézne! Mindig jön le a mackó melegítős Szókratész. Áj! Mi az idő? A Bandi bácsi záróra. Nem! Mi az idő? A tér 4. dimenziója. Szerintem a történelem az egy nagy spirál. Minden újra megismétlődik. Tibikének még egy sört.
Bandi bácsi vett egy Trabantot 3890 forintért, mert annyi benzin volt benne. És jött át hozzák délelőtt gyalog. A Bandi bá, hogy nem Trabanttal. Hát tudod, siettem. Köszönöm szépen a figyelmet, boldog új évet kívánok! Apánék így metszik a fákat is, meg kell a pálinkába. Reggel 7-kor megérkezik Jenő a Böllér. Muslinca Glória. Van a Bermuda nadrág, van ez a testalkat, akinek mindig lecsúszik egy kicsit. Itt van ez a fenékvágad, vagy Far Grand Canyon, nem tudom, hogy anatómiailag hogy kell mondani. Havaing megkötve hason, 1000-féle színű Havaing, olyan, hogyha elmenne benne a Rióba a karnevára, ne feltűnösködjél. Ez már túlzás, tényleg nem kéne. És elkezdenek metszeni, 11-ig nincs náluk metszóló, de már reggel 9-kor zorba táncot járnak az udvar közepén. Az arányokról nem esik szó, de annyira gondterheltek, mint egy NASA projekten dolgoznának. Megcsípjük, nem kell. Megcsípjük, Tiber, pici, megcsípjük, nem. Karatekölyök, megcsípjük, ne. És a végén ekkora kis körtefák maradnak, amit már zsebben haza lehetne vinni. Úgy néz ki az udvar, mint egy terepasztal. Mindent lenyírnak, Jenő elterül, mint Alföldön a furujaszó. Kérdőre mondjuk, a Jenő, mit csináltál? TV, bonszáj. Így jött a birkanyíró ember is. Ugye Ferusnak van a legendás Elvira nevű macskája, ami hetente 3-szor kölykezik. De azt mondták neki, hogy kandúr. Se nem kandúr, jóval lakva. És most már azt mondta, hogy úgy kölykezik most már ez Elvira, hogy úgy jönnek belőle a kismacskák, mint a popcorn. Edison és Newton, tehén szar az úton. De V egyenlő espertével megdobállak vadkörtével. S a lányok diszonozzák. Fénysebesség, a másnaposság névbeteg. Na, csak a húsvétot mondtam. Úgy hívják, hogy Kaszapista, 42 kilóval született. Disznóvágás a csengőhangja. És a hálószobában nem éjjeli szekrény van, hanem 2 70 literes lehelhűtő. Minden esetben. Elkezdett 40 éve egy reggelit, és néha megszakítja egy-egy ebéddel. És kérdeztem tőle, hogy ismerkedett meg feleségével, Magdival, aki szintén 4-5 lakodalmat mindig izzásba tart a keze alatt. Nem a fogyókúra tanfolyamon találkoztak. Leglényegesebb elemet kiemelte a sztoriból Pista. Még a piros jáván volt meg. És itt következett 1,5 óra a jáváról, hogy gyönyörű volt. Ja, Magdi nénét, fölkértem táncolni a bálba. Simogatom, tarja, karaj, dagadó. Megkölött zabálni. Köszönöm szépen a figyelmet, boldog új évet kívánok! Hát ők a búcsú Szent Lászlóiak, én azt hiszem megérdemelnek egy tapsot most is mindjárt. Mostanában sokat elemzik Hofi Géza humorát. Amikor kezdte a pályáját, akkor ő is sokáig a katonatársaival, a porcelánfestő melósokkal, színésztársakkal kapcsolatos történeteit mondta. Ezek a számai, egyébként meg annyi stand-up, a mai napig a legsikeresebb felvételei közé tartoznak. Annak idején a Kabaré csütörtökben készítettünk egy statisztikát, Hofi krumpli virágossal vitte a pálmát a kívánságok között. A porcelánfestő katonatársak, színész kollégák után persze jött a politika. Olyan kort élünk, hogy akkor is, és ma is, sajnos, ez érdekli a legjobban az embereket. Anélkül, hogy Bödöcsöt Hofihoz hasonlítanám, bár szerintem miért ne,
Hiszen ha meg akarjuk ismerni, ezek az úgynevezett közéleti poénok is hozzátartoznak a róla rajzolt képhez, a mi Tiborunkról is megrajzolható egyfajta világnézet. Egyébként halkan mondom, ez a mai stand-upos társaság egyetlen, de talán a legnagyobb hibája az, hogy tisztelet a kivételnek, nem nagyon következtethető ki a számaikból, részükről bármiféle világnézet. Bödöcs közéleti poénjaiból is készítettünk egy montást, talán rövidebb lesz, de hallgassuk meg azt is. 8 éve itt állomásozom Budapesten ideglenesen, ahol olimpiát akarnak rendezni, mindig most nem beszélnek erről, de fel szokott merülni néha, hogy kéne olimpiát rendezni, ahol legjobb állapotban akvinkum van. A 4-es metró gödrök, amiket nem tudom, hogy miért építettek, szerintem mert ismeretterjesztő filmek fognak születni róla, hogy miért ásták ezeket a gödröket? A napi egyenlőséggel van kapcsolatban, vagy a druidák ásták, vagy a Stonehenge-el van valami különös viszonyban, vagy Demszki temetkezési helye, valószínűleg az lett. Nem tudjuk. Az is lehet, hogy a korrupció emlékhelye. Szóval minden éjszaka meggyújtanak egy aktatáska közpénzt, és így körválja a közgyűlés. És van ez a kardinális probléma, a kutyaszar kérdés, amire én részmegoldásnak érzem, hogy péntek-szombaton ráhánynak a fiatalok. Szétcsapassa nem arról van szó, de nem az igazi. És hogy milyen szép, hogy mikor Kertész Imre Nobel-díjas lett, akkor Kertész Ákos összes könyve elfogyott, és már a kertészeti könyvek is egy kicsit jobban mentek. És Bálint gazda nem értette az érdeklődést. Hát az ablakba, hát hogy ott a dughagymák teleltetés. Harc a krumpli bogár ellen kicsit jobban ment. Ja. És a tárgyalás az volt a legszebb. Ült egymástól 100 méterre 2 irodába egy Görbe János, meg egy Szirtes Ádám. Nem. Jöjjön ki, akkor bemegyünk a kigyűnk, hogyha fölmegyünk, akkor majd bemegyünk a kigyűnnek. Már unió, pénzek, hát már, hogy majd kimegyünk, és jöttek a gazdák, hogy miért jöttek? Tárgyalni. És tárgyalnak? Nem. Károly és Kamilla esküvőjét látták? Addams Family. Csengetett Milord. Jaj, állítólag vacsora nem is volt, mert hát kinek lett volna étvágya? Kamilla. Nem. Hol találkozhattak ezek a Kamillával? Vizes pólóverseny volt Loch Nessbe? És van most ez az új totemállat a csodaszarvas után, Overdose, aki a leghitelesebb közszereplő, mert még nem írt receptkönyvet, hogy a 100 legjobb szénakazal, ahogy én szeretem meg. Galop aerobik DVD-t sem adott ki. Na most ő lesz befestve fehérre, és azon fog bevonulni Orbán Viktor a Bartók Béla út felől. Egyébként eljátszották a himnuszt Overdose-nak, angol-ír telivér. Annyit értett belőle, mint a Bajnai az Internacionáléból. Ilyen idegen szavakkal volt tele, éhes, proletár, ugye, de énekelte volna a Bajnai. Mert nem lett semmi ebből az adókalkulátorból sem. Ugye mondták, hogy ingatlan adó lesz, aztán valaki beírta az adókalkulátorba, hogy 1000 négyzetméter rózsadomb, 25 év, és megijedte. Pedig én vártam, hogy átalakul az APEC kaszinóvá. Lesz adókalkulátor, áfa flipper, itt az Eva, hol az Eva, lőjön magának adókedvezmény, meg az adómanóról már ugye volt szó. Hát szerintem az anyja gyerekek megtudják, hogy milyen lesz a felnőtt élet, hogy oda megy hozzá az adómanó. Ilyen kis tolvajmanókkal, nem tudom, látták, úgy néz ki, mint egy kis tolvaj, csak törpe, és oda megy a gyerekekhez az óvodába, és a Túró Rudi 52%-át lett őket. Készülj az életre, kis távó! És hát volt ez a Zidane affér, hogy mit mondhatott, azóta is lüktető, hát nem tudtuk megfejteni, mit mondott Materazzi Zidane-nak, hogy így ennyire. Hát szitta az anyját egyébként, de ezt lenyelte az Zidane, mert profi. Szitta nővérét, húgárdát, ez ki ezen a szinten már kikép, és nem bírta a Materazzi, mondta, hogy úgy játszom, mint egy magyar. Kérjél, Istentek a tiszteletét!
És többféle összeesküvés elmélet van, hogy működik a magyar közélet, mert új pogány tendenciák vannak, mindenbe hiszünk. Szerintem én 4-et vázolnék fel, hogy működik a magyar közélet. Vagy az van, hogy Budázi Györgyöt az MSZP találta ki, és román véren kokárdán nevelték fel a kazamatákba, néha így kiengedik, hogy provokáljon, vagy Budázi György nevelte fel Lendvai Ildikót Spiden, Marxon és Szegfűn, vagy Izrael pénzeli a Fidesz, hogy pénzelje az MSZP-t, hogy pénzelje a Torockait, akit a New York-i szabadköműves Páholy irányít, ürgebőrbe van, békaemberek adják át neki a H1N1-be ültetett csippeket egy csőszkunyhóba a Tisza-Esztváron. Elviszél. Vagy mi pénzeljük az összes gyökeret, ezt tudom még elképzelni. Az a baj, hogy nem érzem, nem tudok függetlenül tájékozódni, tehát talán csak a Buci-Maci magazin független. Az sem mindig, van egy gyenge szám. És múltkor bementem újságárushoz, vettem egy magyar narancsot, egy magyar fórumot, egy magyar nemzetet, meg egy népszabadságot. És újságárus nem tudta, hogy kell elköszönni. Levettem egy magyar horgászt, egy jófogást, és ezzel köszönöm szépen, boldog új évet és jófogás, vagy nem. Hát még azért Bödös Portéjához egyetlen egy, de tényleg rövidebb bejátszás még majd engedjetek meg. Ha már az imént Hofiról beszéltünk, egy valami sohasem fordult elő Hofinál, sohasem beszélt a családjáról. Tabu volt. A közvélemény talán egyedül anyósát ismerhette meg néhány poén kedvéért, de például haláláig szinte azt se tudtuk, hogy van-e felesége. Nekem személy szerint viszont nagy örömet okoz az, hogy Bödöcs mindig mennyi szeretettel beszélt a saját családjáról. Sokszor éri a kabarét az a vád, hogy nagyon városi, hogy itt a poénok vagy az elviselhetetlen feleségek, a sárkány anyósok vagy a tiszteletlen gyerekek körül forognak, ha a családról van szó. Az utóbbi időben a Rádió Kabaréban, hála az erdélyi kommandónak, és elsősorban Bödöcsnek, teret kapott a jó értelemben vett vidék humora, amihez hozzátartozik a családról való másfajta beszéd. Nekem a ritka beszédű nagypapa, akinek 2 mondata között rendeznek olimpiát, vagy a zsigerileg gyors tűzoltó rokon mindig emlékezetes marad Bödöcs számaiból. Most ezekből is hallgassunk meg egy rövidebb mondást. Szakmai játra, mint a nagybátyám, ő tűzoltó, és éjjel megszorol a telefon, akkor lecsúszik az ereszen. Disznóvágáson volt egyszer olyan, hogy feldolgozták minden 4 sonkát. Az is mindig nagy kérdés, hogy hány sonkát hagyunk. És így feldolgozták minden 4-et, és így egymáson keresték. Ugye van a Jenő, akiből a buthára vissza magát bebábozódik, a pörzsöléstől már kényszerpályán mozog, és így keresték egyes, hogy gyerekek, ahova tetszettek, én nem tudom. Ti tudjátok, gyerekek? Nem az én malacom, érted? És akkor a végén vettünk a Tesco-ba 3 sonkát. A magyar filmművészet 60 éves költségvetéséből készült el az Avatar. Nagyon jó lett, barátnőmmel néztük, és most elvesztem a közönség felét, hogy van barátnőm, de hát... Minden sikeres férfi mögött van egy nő, aki jól járt. 160 perces az Avatar, nem a női húgyholyogra van kitalálva. A barátnőm a 100. percben elkezdett mantrázni, hogy pisülom kell. Hát mondom, menj el a fa mögé. Adagolom a barátnőmet. Barátnőm van, itt coming out-olok. Pesti lány, és hazavittem a fényképét. Apám így nézi, már látszott a fényképen is, apám így nézi, 2 pont, ez se fog kapálni. Nem mondott róla. Úgyhogy nehéz szabadulni Szent Lászlótól. Voltak fenn anyám még Pesten, Krokodil Dandi Budapesten, egy Indiana Deák téren. Hát beszólt volna egy BKV ellenőr, előveszi a böllérkést, az biztos. Megnéztek a Godó kávéházba, 70 perc volt csak a ráadás. Kérdeztem, no, anyámat, no, milyen voltam? Kócos. És hát megnézték lakhelyemet, ahol van a földszint 2, van egy ilyen kis zöld terület ikebban az ablak alatt, és apám megállt az ablakban, mint Ábel faterja kb. És hogy mindenhol hurcoljuk magunkkal ezt a Szent Lászlói észjárás, hogy áll a fater, azt mondja,
Tivike, ezt te kaszálod. Köszönöm szépen a figyelmet, bújék! És mondok egy lírai férfinő Ádám Éva történetet is. Nagymamám beteg volt, feladom a feszültséget, jobban van, és be kell vinni nagyapámat látogatóvá, ő ritkán mozdul ki szintén, és ritkán is szólal meg. Tehát van úgy, hogy 2 mondat között rendeznek olimpiát is. Hát apámék boldogult urfikorát egy mondattal jellemezte, ő már jött vissza reggel 6-kor találkoztak a konyha küszöbön, ő jött vissza a disznóktól, a moslékos bödörrel, azok jöttek haza a bából. Meglátta őket, olyanok vagytok, mint a vaddisznók. Nappal alszik, éjjel csörtet. Felkészítettük a kórházi látogatásra, rituális lábmosás, tarkoborotfálás, orszőre rámentünk flexel, fülszőre metszőollóval, minden. Visszük be, áll az ágy szélén, bombon, kalap, banán, kórházi szett. Nagyanyám akkor ébredt fel az altatásból, még folyt az infúzió, csipogott az EKG, meglátja nagyapámat, az örök nő, altatás utáni első gondolata. Hát csak ezt az inget találtad. Köszönöm szépen a figyelmet! És akkor most a kortársak. Talán azt, hogy az utóbbi esztendőkben a rádió kabaréban, ha nem is korszak, de minden esetre korosztályváltás történt, senki sem tagadhatja. Ez persze nem mindenkinek öröm, épp most nem a mostanában talán kevesebbet szereplő szerzőkről, előadókról beszélek. Ez a korosztályváltás az 1998-as humorfesztiválunkkal történt. Itt jelentkezett először Tóth Tibor, a Bagina Csapáros, Varga Ferenc József, Kövesdi Miklós, és nem utolsó sorban azóta szintén Karinti, Gyűrűs, Litkai Gergely és Kőhalmi Zoltán. Gyere Zoltán! Én a Kőhalmi Zoltán vagyok ezek közül. Köszöntök mindenkit nagyon nagy szeretettel, mint a tavalyi díjazott szólok most mindenkihez és Tiborhoz, és mint a tavalyi díjazott mindenkit meg kell nyugtatnom, hogy ez nem egy vándor gyűrű, tehát aki aggódott volna, nem adom oda az enyémet, nem lennék ilyen önfett, hogyha oda kellene adnom, és hát Tibor engedélyével kihasználom az alkalmat, hogy így pótlólagosan megköszönjem a feleségemnek is, akit kifelejtettem a felsorolásból, tehát köszönöm a feleségemnek is. Ezt majd Kerekes Bandi utólag odavágja az archívumba. Köszönöm szépen, és most megkezdeném a Tibor méltatását. Kedves egybegyűltek, hallgatók, elnök úr, Búcsú Szent László népe, köztük azon kevesek is, akik otthon maradtak, Guszti kutya. Tibor dicsérni könnyű, mert Tibort van miért szeretni. Szeretjük az örök vendéglátót, aki a falusi turizmust a csoportos étkeztetéssel, tömeges étkeztetéssel kombinálja, és az évente megrendezett humorbusztok találkozón nem csak a magyar humorért, de egyesével magukért a humoristákért is sokat tett. Szeretjük, hogy mindig mindenhol humorista, hogy mindig ötletel, mindig agyal, ahogy Jimi Hendrix sem csak a koncerteken gitározott, hanem végig a turnébuszban is a nyakában logott a hangszer, több helyen ezért nem tudott leszállni állítólag. Tibor a hrabáli életérzést már az anyatejjel, vagy a zalai dombok fölött terjengő cefreszaggal szívta magába, melynek azóta is nagy csodálója, már az életérzésnek csodálója és gondos ápolója. Ez egyfajta honvágy motívumként fut végig egész költészetén, és egy ponton Hrabál a gyerekszobába találkozott Cseh Tamással, a Monty Pythonnal és Tarantinoval, és ez az elegy egyszer berobbant, és utána színpadra kívánkozott. Tibort 2004 áprilisában ismertem meg, akkor még nem sejtettem, hogy mi Karinti Gyűrűs humoristák vagyunk. Amikor először találkoztunk, egy szürke zakóban lépett föl, mert úgy érezte, hogy a fővárosi fellépésekre ezt mindenképpen viselnie kell. A műsor után az Akvárium névre keresztelt üvegezett talponállóban, ahol ugyanezen zakó miatt majdnem megvertek bennünket, csillogó szemmel kért tőlem szakmai tanácsokat. A szürke zakóról már sikerült lebeszélnem, a trágár szavakról még nem. Tibor mindenre gyorsan reagál, mindenféle közönséggel megtalálja a hangot, friss és sűrű, a politikai humor útvesztőjének minden zsákutcáját kikerüli, a paródiái tökéletesek, a falubeliekre hang alapján, sőt csuklás alapján is rá lehet ismerni, de ami a lényeg, hogy a humor izzadó szakmunkásai között remekel egy virtuóz művész is. Szeretjük Tibor kétszavas, sőt egyszavas poénjait, fölösleg nélküli zikásságával gyakorlatilag a humor Pilinszkije, ahogy egyszer egy néző fogalmazott, rögtön belevágja az ember fejébe a baltát. Ez neki volt pozitívum, de mindenképpen
érdekes kritika. Pont ettől van, hogy a poénok jól megjegyezhetők és jól mondhatók is, és pont ettől van, hogy mondják is mások is. No, nem csak más humoristák, hanem hát a nézők is. A néző, hogyha hazamegy és megkérdezik, hogy mit látott, fel tudja idézni, és tovább tud nevettetni. Mert ugye mit mond a néző, hogyha megnézi az én egyik előadásomat? Életemben nem röhögtem ennyit, szétvertem a berendezést, majdnem bevizeltem és megfulladtam, de aztán, hogyha megkérdezik, hogy mit hallott, nem tudja fölidézni, de azt, hogy Muslinca Glória, meg hogy valakinek disznőr és a csengő hangja, az mindenképpen megmarad. Tiborral sok közös van bennünk, bár nem vagyok zalai, és nem jártam magyar szakra, nincs karikás ostorom, de volt úttörő nyakkendőm. Nagyon sok minden összeköt bennünket, hát egyrészt a küzdelmes évek után szerzett diplomáink, a kegyelmet nem ismerő ízlésrendőrség, ahova önkéntesen bejelentkeztünk, és karhatalmistái vagyunk. Tibor albérlete egy halott nő garázsába, amiről én világosítottam föl, hogy nincs ablaka. Az ezernyi fellépés, a fellépés utáni italozások, és a másnap délelőtti teázások, amiket azért iktattunk, hogy legyenek egymásról emlékeink. A New Advest a Hungary Kft., ahol együtt számláztunk és visszaigényeltünk, aminek fontos tevékenységi körei voltak a reklámfilmkészítés, művészeti tevékenység és vasútkarbantartás. Itt dolgoztunk, valamint a prágai kirándulás, ahol csak az Aranytigrisig jutottunk el, mert a Károly-hidat már láttuk. Kollégáknál mindig igyekszem külön választani az embert és a munkásságot, hogy ugye azokkal is jó viszonyban legyek, akiken egyébként nem tudnék nevetni. Tiborral ezt nem kell szétválasztani. Büszkén mondhatom, hogy nem csak jó barátok vagyunk, hanem egymás rajongói is. Ezt csak annyi árnyékolja be, hogy Tibor mennyasszonya is kőhalmi rajongó. Az én feleségem viszont mindig is Badárt szerette. Reménykedünk benne, hogy a Badár Magdi a Bödös rajongó, és akkor így valahogy ki lesz egyenlítve. Most vannak idősebb humoristák, akik megkérdezték tőlünk, hogy lehet, hogy milyen jóban vagyunk, és nem vagyunk irigyek egymásra. Nagyon egyszerű a válasz, mi majd azokra a humoristákra leszünk irigyek, akiket még nem is ismerünk, és akik most a környezet ismert házi feladat megoldása helyett hallgatnak bennünket, és amikor majd fiatal humoristák lesznek, akik nem irigyek egymásra, akkor fogják észrevenni, hogy milyen irigy vénemberek lettünk. De hát vannak kivételek, egyrészt ugye Sándor György itt ül, másrészt azért vannak fiatal humoristák is, akik már irigyek Tiborra, de egy korinthi gyűrűs humoristára lehet is, és hát Tibor, biztos mindenki meg fogja kérdezni tőled, hogy hova lehet még ezek után eljutni, hogy ilyen fiatalon megkaptad. Én nem tudom, hogy te miben reménykedsz, én kívánom neked, hogy 70 év múlva ugyanígy adják át a Bödös gyűrűt, és mondandómnak a lényege tulajdonképpen annyi, hogy nagyon örülök, hogy eljött ez a pillanat, és sportkommentátori hasonlattal élve azt szeretném mondani, megérdemelten győz az alai fiú. Köszönöm szépen! És akkor folytassuk a méltatásokat a stand-up pápájával, Litkai Gergellyel. Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Direkt nem készültem erre a beszédre, mert nem akartam jobb lenni, mint Tibi. Úgyhogy talán egy vagyok azok közül, akik karinti gyűrűt kaptam, és itt a jelenlévők közül talán az egyik, aki legkorábban. Ez olyan, mint talán a világbajnokságon ezüstérmes magyar válogatott, aki ugye hát a legkorábban érte el ezt a remek teljesítményt, ám nyilván a mostani svájciak simán megvernék őket. Én úgy mondanám, hogy karinti gyűrűt kapni olyan, mint a klinikai halál, ami egy hosszabb ideig tart, tehát az embert megdicsérik, tehát gyakorlatilag egy ilyen újságban megjelenő obituária az egész, hogy milyen jó volt, mennyire jól csinálta a dolgát, tehát gyakorlatilag ezt csak akkor élheti át az ember, hogyha már a Farkasréti temetőben nyugszik. Igazándiból ez egy olyan üstökös, ami az embernél kiégést okoz. Tiborral én is fiatal korában találkoztam, amikor még én is fiatal voltam. Egy zsizsikes videót nyújtott be hozzám, hogy feltétlenül nézzem meg. Nagyon jó volt már a zsizsikes videó is. Erről mindig az jut eszembe, hogy én a szalagavató videómat tartottam ilyen sokra, még anyám rám nem vette a Pretty Woman-t. Tehát
ezek, lássuk be, mulandó dolgok, akármennyire is egy szalagon rögzülnek. Tiborral nagyon sok fröccsöt fogyasztottunk el az idők során, amiből neki lettek sztoriai. Úgyhogy viszont én vittem a bort. Ilyen tényképpen én is hozzájárultam az ő sikeréhez. Hát a búcsú Szent Lászlói kalandokról, amik ugye az éves humorvuctok, amin részt veszünk, itt van Mazsi is, talán egyik legemlékezetesebb pszichedelikus kalandunk az volt, amikor tavaly nyáron Csenki Attila javaslatára kipróbáltuk, hogy van-e villany a villanypásztorban, és volt. És Mazsi azt mondta, hogy szerinte szakálon keresztül nem ráz a villanypásztor, de ráz. Úgyhogy ezekkel a fantasztikus tanulságokkal kiegészülve és épülve szeretnék gratulálni Tibornak, és kívánni neki további sok sikert, esetleg nemzetközi karriert, gondolva itt a határon túlra, ahonnan például Felméri Péter érkezett. Úgyhogy köszönöm szépen, Tibor, hogy vagy nekünk, és köszönjük szépen a közönségnek, hogy megértette Tibort, köszönjük szépen Búcsú Szent Lászlónak, hogy eljött ide, és ünnepli őt, és remélem, hogy még nagyon sokan és sokáig fogják őt így ünnepelni. Köszönöm szépen. Sokszor kérdezik tőlem, nem minden hátsó szándékkal, hogy nem féltem-e a szakmát ezektől az újaktól. Amikor annak idején Farkasházi Tivadarral, Bonc Gézával megnyertük az 1974-es humorfesztivált, akkor Tivadar hallotta, amikor a két zsűritag, Kellér Dezső és Tabi László összesúgtak: Lacikám, mi lesz ezzel a műfajjal, ha mi már nem leszünk? 1974 óta 36 esztendő telt el, és a viharok közt ugyan, de nehéz évekkel álltunk mögött, de mégiscsak van kabaré. Amikor néhány hónappal ezelőtt a Stefánia színpadán fellépett Bödöcs Tibor, akkor a színfalak mögül együtt néztük Sándor Györggyel. Egyáltalán nem sóhajtozott, nem ült aggodalom az arcán a műfaj iránt. Talán csak én láttam a szemében egy kicsi szomorúságot, amikor rám nézett, és azt mondta: sajnos nagyon tehetséges. Következik a kortárs humor legnagyobb élő klasszikusa, akinek a köpenyéből immár egész korosztályok bukkantak elő, Sándor György. Nem vagyok a szavak embere, gyöngyözik a tenyerem, megható, amiket mondott a Péter, megható, hogy többször említettek, megható, hogy itt van Fábri Sanyi is, és többen. Hát, én nem tudtam, hogy rádiófelvétel lesz, bögyönbe van az egész dolog, ünneprontó leszek, hiába Búcsú Szent László, hiába a szülők, hiába Tibor. Érezhetél valamit, mert amikor jöttem be, nem is gratuláltam. Nem vagyok irigy, és nem vagyok féltékeny, és vágjátok ki az egészet, nem érdekel, és lehet, hogy magammal haragítok itt egy csomó embert, és hiába 45 évet építettem föl, de én ezt, elnézést elnök úr, elnézést mindenkitől, na hát egy ízetlen, nem is ízetlen, több, csak vágjátok ki, de én ezt el kell, hogy valamikor mondjam, egyáltalán. Szóval ezt a pimasságot, ezt amit igen, a Tibor most, nem azért, mert kitüntetett vagy öregem, ez nem találok szavakat, na, szóval ez egy aljasság az, hogy te ennyire ilyen pimaszul tehetséges vagy. Köszönöm a tapsot. Tibor, egy pillanatra gyere ki, légy szíves. Nem, most gyere ki, légy szíves. Igen. Csak valami apróságot akarok. Búcsú Szent Lászlóról érkeztem. Jó, nem kell. Igen? Én produkcióm, na, bocsásság. Csak abba segíts, hogy milyen nap van ma? Csütörtök. Hallotta mindenki, végre, hála Istennek, Bödös is csütörtököt mondott. Nem volt annyira jó, mi? És hogyha dicsérem egy kicsit, az is borzasztó, a dicséret is. Szóval Bödös Tibor
Én szerintem Bödöcs Tibor, nem is én szerintem, öregem, szemedbe így, Bödöcs Tibor lírája, forradalmi líra, költészete, a magyar demokratikus népforradalom sürgetője, előkészítője és beharangozója. Ezt ugyan Ady Endréről írta Révai József, de hát, mert ugye a Tibike még egy bort, vagy még egy sört, hogy olyan? Tibikének még egy sört, ezt nem lehet fokozni, talán azzal a fantasztikus életemben először fogok parodizálni valakit, mikor a harci kutyák vannak, és ugye a Csöpike, kivel, hol történt meg? A nagyapád azt mondja, hogyha nem jól csinálom, akkor megteszed, hogy elmondod te is, és akkor utána magyar hangja én vagyok, jó? Nem feliratos. Na várja, azt mondja. Csöpike, árázd. Szóval Tibikém, zseniális vagy. Én, mint neofita, frissen katolizált embernek kicsit antiklerikális vagy, de hát az nem baj. Hát kijön a Corvin moziból, és azt mondja, hogy olyan hatással volt rá, hogy 2 szöget talált a tenyerébe. Hát ezt meghallották a mennyekbe, és most úgy, ahogy jöttem, így kerülővel, mert föl van bontva a Kálvin tér, a Damaszkuszi úton jöttem, és közölték veled, üzentek, hogy Tibi, miért üldözölte engem? Úgyhogy Isten áldott a tehetség vagy, szeresd egy kicsit jobban az Úristent, ő is nagyon szeret téged, és gyönyörűek ezek a figurales kocsmai fantasztikumaid, gyönyörűek, de József Attilával búcsúzom tőled, hogy egy idő után lépjél túl e mai kocsmán az értelemig, és tovább. Köszönöm szépen. És akkor most megkérném az elnök urat, Súk Györgyöt, hogy adjátok gyűrűt. Végén már fotóztam. Na hát én kicsit zavarban vagyok, mert anyáméknak azt mondtam, hogy diplomaosztom lesz végre. Úgyhogy köszönöm szépen Sinkó Péter rektor úrnak a szavait, és az évfolyamtársak, és Sándor György tanár úrnak a megható beszédet. Szent Lászlóak itt vannak külön busszal, mert mikor a Pelé rúgta az 1000. gólt, akkor munkaszüneti nap volt Brazíliába, úgyhogy ez a minimum, hogy külön busz indult Búcsú Szent Lászlóról. Még délelőtt is komolyan gondolkodtak benne, hogy bográcsozás lesz a múzeumkertbe, de erről le tudtam őket beszélni. És tegnap felhívtam apámékat, hogy jó lenne, hogyha lehetőség szerint szárazan érkeznének az átadóra. És hogy milyen lelki állapotban vagyunk, azt mondta, hogy 3 napja nem isztunk, Tibike! Akkor elkezdeném a beszédet. Van egy álmom. Ja, az nem az a beszéd. Ich bin ein Berliner. Ja, nem. Európára vasfüggő nyereszkedett. És a Kőhalmi elhozta a gyerekét, hogy róla legyen szó, és őt halljuk végig. Karrierizmus, ez igen. Egyébként köszönöm szavaidat, Zoltán. Azért jó, hogy most kaptam a díjat, nem a Zoliék előtt, mert így nem nekem kell méltatnom őket. Pedig meg tudnám tenni. Szóval, hogy Karinti gyűrűt kaptam. Karinti Frigyessel nagyon kiegyensúlyozott volt mindig is a kapcsolatom, jónak mondható. Emlékszem, mikor itt volt a Thomas Mann a Zeneakadémián, de mindig bohóckodott egyébként a Frigyes, egy mókamester volt. Itt volt a Thomas Mann, és elővette a köpőcsövet Fricjában. Mondom, ne szórakozzál! Meg mikor egy nyugat ankétot tartottunk, és rajszöget tett a Babics alá.
Ez volt a mániája, meg az Adi temetésén volt az, mikor a banánhéjat elédobta a Kosztolányinak. Nem bírt magával, de a legjobb az volt, mikor kitölt az első világháború. Fogott egy tortát, és ugye Móricz arcába nyomta. Nagyon vicces volt. Egyébként én tartottam egyszer egy előadást Karinti Frigyesről az egyetemen, csak kizavartak, mert röhögtettem a többieket. Még ennyit a kapcsolatunkról. 27 és fél évesen kapom a díjat, ez tornászlányban már idősnek számít. Indián törzsfőnöknek fiatal vagyok, de hát humoristának még nem annyira öreg talán, és hát merem remélni, most jön így az üzenet a beszédbe, hogy talán nem értelmetlen, amit csinálok, főleg annak fényében, hogy vannak, akik száraz tésztából makettezik meg a Lánchidat. És kicsit úgy érzem most magamat, mint egy Forma 1-es pilóta a futam után, úgyhogy azt tudom mondani, hogy a rajtom jól sikerült, paródiákkal indítottam, aztán a spétjeimmel volt egy kis gond, azt meg tudtuk oldani. Középen próbáltam tartani a műsort a közéletnél, és a végén a Bucsú Szent Lászlói történetekkel célegyenesbe fordultam. De a csapat nagyon jó munkát végzett, köszönöm szépen a Bucsú Szent Lászlóiaknak. De még többször meg fogom köszönni. Még ritka alkalom ez. Gondolkodok, be kell, nem kell, olyan ritkán van rajtam zakó. Nem kell, azt mondja anyu, jó. Be kell. Anyu meg azt mondta, nem kell. Álva be kell. Von Haushaus. Hát nálunk nem. Így. Nem így metszettünk, mint a Andrássy úti polgári otthonokba. Na, hogy ritkák a díjak a mi szakmánkban, de én most javaslom, hogy jövőre legyenek különböző kategóriák, hogy ne csak egy díj legyen, hanem legyen egy legjobb látvány, leghülyébb hülye hang, legviccesebb arc, legjobb kitalált szereplő, legjobb eredeti szereplő. Ferus tudom javasolni erre a díjra, vagy nem tudom, nehéz mérni egyébként, hogy ki a vicces, ugye nincs egy ilyen mosolyméter, vagy rekeszizom szeizmográf. A közönséget szokták mondani, hogy szeret a közönség, de hát a közönség annyi mindenért lelkesedik, hogy ebből nehéz kiindulni. Múltkor odajött hozzám egy tüzépes, ez a gratulációból derült ki, hogy tüzépes, azt mondta, hogy amit te ezen az 50x60x10-es lakkozott tölgyfán műveltél, azt, mert majdnem megvette alólam a színpadot. Úgyhogy elkezdem akkor a díjátadók velejét, a köszönetnyilvánítást. Itt örülöttünk, hogy legyen. Hát akkor először is köszönöm szüleimnek, nagyszüleimnek, dédszüleimnek, ükszüleimnek, szépszüleimnek, hogy összedobták a génkészletet, és szeretet erőműként áramlott hozzám az energia. Köszönöm bátyámnak, aki szellemi jégtörőm volt mindig is, és az is maradt. Köszönöm Krisztának, mert minden sikeres férfi mögött van egy nő, aki jól járt, és hát köszönöm azokat a dolgokat, amiket most itt nem tudok kifejteni. És elnézést kérek, hogy Sinkó előbb húz gyűrűt az ujjamra, mint Kriszta. Így alakult. Köszönöm szépen barátaimnak, most nem tudok akit meghívtam, és aki a buszba volt, annak mindenkinek köszönöm. Köszönöm Sockának, akivel együtt kezdtük ezt az egész pályát, ha mondhatom így. Köszönöm Olá Tamásnak, Vecstény Tamás, nem tudom, megérkezette. Köszönöm Pepének, Cintinek, Mazsinak, a szervezők, aki Mazsi metálrajongó, és azt mondta, hogy a metál Halász Judit Almaszós című számának kezdődik. Köszönöm szépen a falunak, külön nagybetűs köszönettel köszönöm szóbafestő mázalónknak, Ferusnak, neki tapsot is kérek. Ferus, kicsit ekvádori drogbáróra vetted magadat, de nem, jó. Köszönöm Jenőnek, a Böllérnek, aki Buthára iszta magát. Akkor felgyorsulunk, köszönöm Kacapistának, Fűzoltó nagybátyámnak, Köpör Pistának, aki most nem tud jelen lenni, mert ő őrzi a lángot a kocsmában. Köszönöm Doszpot Boldinak, Bondornak, és köszönöm szépen a szakvezetésnek, elsősorban Litkai Gergelynek és az egész Duma Színház adminisztrációnak. Itt vagy még, Geri? De már közben ír egy másik műsort, meg Geri 1000 karú polipként nagyon sok helyre dolgozik. Köszönöm szépen, köszönöm Fábri Sándornak, akinek Csehszlovák szöszmösz mackójából előbújt a műfajunk. Hiába várok, jó? Köszönöm a rádiókabaré istálójának, ahol engem csutakolnak, abrakoltatnak. Köszönöm szépen Farkasházi Tivadarnak, Sinkó Péternek, Marinak, Hajninak, Klárinak, Petinek, most már ez egy ilyen Cseh Tamás számba mentünk át. Klári, Mari, Bandi, Aranyosi, Peti, nek, és köszönöm a közönségnek, hogy megtisztelt. Köszönöm szépen, köszönöm, mint Adi Endre. És végül, mielőtt
Korda Gyuri előugrik a töpörtyű tortából, és kezdetét veszi a svéd asztalozás. Eddigi töprengéseim szintézisét szeretném megosztani a világ és Magyarország közvéleményével. Levettem a kezemet az emberiségről. Háborúk, légszennyezés, erdőirtás, lakodalmas rokk. A relativitás elmélet és a kvantummechanika nem összeilleszthető egy ellentmondásmentes elméletbe, és ha iszunk, ne keverjük, vagy legalább könyörgöm, együnk hozzá. Köszönöm szépen! Mondtad, hogy ritkán kapnak kitüntetést a humoristák. Hajnikának sikerült 4 év múlva előkeríteni a Rádió Kabaré irodájában levő páncélszekrény kulcsát, és megtaláltuk a 2006-os bombondíjadat, úgyhogy engedd meg, hogy... És most kell új beszéd? És most még egy beszédet kell mondani a bombazért? Nem, köszönöm most szépen. Most Brezsnyevi több kitüntetést kapok. Jó. Én átadom az érdeklődőknek az ünnepeltet, és a többi vendégünknek meg pedig jó fogyasztást, tessék szíves venni. Köszönjük szépen a jelenlétet. Dobos Pistának is köszönöm, lehet, hogy ez még meg Lővi Gyurinak. És a rádióhallgatóknak pedig pezsgő helyett leforgatjuk Bödös egyik szilveszteri számát. Jó estét kívánok! 2007, ezt kéne most összefoglalnom nagyon frappánsan. Ozzy Osbourne mondta a metálénekes, hogy nem emlékszik a 80-as évekre. Mondjuk Szűrös Mátyás sem, de ez nem erről. Én voltam kint nyáron a szigeten, 4 napot töltöttem kint, 12 perc van meg. De nagyon jó volt, állítólag nagy sikerrel fel is léptem. Nem vettem észre a Manu Chao alatt a áramszünet volt 2x10 perc. Azt hittem hatásszünet, mondom, nagyon jól csinál. De ott mindennek megvan az értő közönsége. Elmentem a Színház és Táncművészeti Sátor mellett, ahol takarított egy néni, és 300-an nézték. Yo mire domestos, bazzák! Nagy siker volt. De állítólag az új drog a diszkókban az nem az ecstasy speed, ezek ilyen konzervatív dolgoknak számítanak. Az új drog az a lónyugtató. Azt vetják fel az állatorvossal a fiatalok, és arra ráküldenek egy speedet, meg 3 hubit, és reggelre átélik kincsem összes derbi győzelmét. De még 6 napig kérik a kockacukrot, az igaz. Utaztam a 7-es buszon, mögöttem 2 tini. Mentek buliba, én is inni mentem, csak most nem akarok negatívek. És mentek, beszélgettek, 2 hatalmas pufi jackiben, ilyen 4 ülésen ültek. Hallod, mi? Hallod? Hallod, mi? Hallod? Hallod, mi? Így dumálgattak, nagy. Hallod? Nem mondod, mi? Ez a lexikális tudás, meg vannak terhelve. Te látszod, hogy hallod, mi? Mi? Hallod? Anyám baszogat a cigi miatt. Mi, sima miatt is? Ezt len kell tartani, ezt a poént. Akinek van füle hallja, bár a rendőrség most több kiló marihuánát foglalt le, nem nyilatkoznak, csak nevetnek. Azt nézem, hogy annyira jó, mert kint rögtem ezen a szőnyegen, hogy ezt még a Brezsnyev temetésről mentették meg. Mindig elkap a helyszellemeit. Golyatáborokba szoktam fellépni ilyen kiszes termekbe, ahol mégis érezni lehet nagyjából a kaolaszappan és a Lendvai Illikó illatát. És a diszkógömbbe csillog a Lampert Mónika. Ez is ilyen. Na, ott tartottunk, drogok és doppingügy is van állítólag. Nem tudom, hogy van-e doppingügy. Elkapták a Kovács Ágit, most már másodszor is rámentek. Ezek a húgyfináncok, vagy nem tudom. Milyenek a szakmának a neve? Agyáhúgyod! Ez a szakmája. Tiszeker Ágnes meglátom, én nem adok 3 évig. Elkapták nálunk, úgy hívják a fináncokat, a VPOP-sokat, mert zöld egyenruhájuk van, hogy spenótbakter. Folyik a pálinkafőzés, van egy pálinkafőző, ő mindent belefőz, amit talál az udvarba, tehát ilyen gumilabda, gyerekek, telek, szomszéd. Jobban itt. Olyan pálinka van, hogy előtte is hányni kell.
Múltkor bemegyek, mondom, 2 liter pálinkát kérnék, üdfogyasztva. Most anyukámra akarjuk kipróbáltatni az extázit, hogy reagálna a szervezet. Elmosogatna a szomszédba is valószínűleg. Vagy 6-szor csinálna ebédet a múltra, hogy kerempörköd. Mert nagyon nagy zsírszobrász ugyanis anyu, olyan zsírszobrokat csinál, voltam otthon, pacag volt a desszert. És a nagybátyám ő visszafogott, nagyon virtusos ember, mert hogyha bálba vonat van, akkor mindig olyan vonat eleje. Azt mondtam, hogy sok mindenről le kellett mondania, barna kenyere leszi a szalonnát. Erre tudott lemondani. Egyébként tűzoltó, és ezért bárhol megy 1,5 perc alatt van kész, mert a szakma. Szarással, kávéval együtt már. Bennül a korzában. Na mindegy. Néztem a Talmácsit, világbajnok lett. Hát nagyon izgultam, mert ez volt az első futam, amit láttam. És Szent Lászlón néztem én a Simpsonosokat eddig, de hát ugyanúgy bedőlnek a kanyarba, csak már nem jönnek vissza. És mennek haza a kocsmából, tolják a biciklit. Akkor is, ha nincs náluk, mert 30 éve úgy jár hazatolja, nem? Nem kérdés. Festés volt az unokatesóméknál, szóval festő fenn volt a 2-es létrán, és valamit tanult, mert egyetemre jár. Semmi nem dolgozott semmire, mit tudom, ne olvassál, hát munka van. Én is jártam egyetemre, kutyáknak moslékért. Mit tanulsz? Hát műszaki egyetemre járok. Milyen szakra? Villamosmérnöki. Alig van ma a villamos. Innét kitörni azért. Gyerekek, az van, ne haragudjál meg. Úgyhogy most végre van valami tartalma a tüntetésnek, mert ezek az ünnep, ugye, hát vannak a sámánpapok, mentek az operába. Hát, viszonylag kevés bérletes volt, azt figyeltem, hogy... Azt fia! Kíváncsiak vagyunk, hogy Wagnert hogy vezényli Fischer Ádám. Mentek. Ezek a, ugye, ilyen keresztény, pogány, minden hitvilág keveredett bennük, mert van egy ilyen, hát Aranyosi Peti kollégánk, aki Csillagok háborúja és II. Világháború rajongó, és valamikor a 2 agyterület egyszerre kezd el működni. Akkor Anakin Sztálin megtudja, hogy Brezsnyev Csubakka és Hitler nagyúr, minden van. Valahol egyébként más hangulatú a tüntetés azért, én láttam, attól függ milyen ország, ugye volt szó Hágáról. Holland tüntetés volt, a varázsgombáért. Nem babakocsis családok, gyerek ki volt festve marihuánára, és ilyen heroinos öregapák mentek. És olyan transzparensek voltak, kicsit túlreagálták a tüntetést, olyan transzparensek voltak, hogy mi lesz a következő, amit betiltanak? A kenyér? Meg láttam brazil érdekvédelmi tüntetést, ott meg ilyen, hát a rohamrendőrök is kubai sétában mozogtak, mert... Mondja le! Csa-csa-csa! Milyen lehet ugyanez a tüntetés Svájcban, ahol hát nincs miért tüntetni. Ezért tör ki az anarchia, mert már nem bír, semmi nem történt 600 éve. Ül otthon a kispolgár Ulrich. Érrevasalt pizsoma, érrevasalt arc. Vashiányos feleségével. Úgy néznek ki, mint egy jegybankelnök és Solyom László a paplan alatt. Ilyen. A Solyom azóta meg van lepődve, mióta megválasztották azt. És ülnek otthon. Nem történik semmi, nem lett az. Ki kell robbantani a forradalmat. Elállítom a fali órát 2 perccel. Mit csinálsz, drágám? Csönd, anarchia, ne szóljál be! Összekeverem a szelektív hulladékot. Mert Svájcban annyira féktelenek, hogy szilveszterkor a konfettit egyből a porcióba öntik. Köszönöm. Meggyőrűztek. Bödöcs Tibor műsorának első részét hallották. Munkatársak Bognár István, Boros Mária. A felvételt Kerekes Endre készítette. A szerkesztő munkatársa Nyilas János. Gyártásvezető Kajzer Hajnal. Szerkesztette Sinkó Péter.